Hölgyeim és uraim, üdvözletem mindenkinek! A mai videóban ismételten egy igencsak elfeledett, ismeretlen történelmi témáról fog szó esni, mégpedig a Lehi és Avraham Stern történetéről. Ez a zsidó milícia, nevezhetjük egy cionista milíciának is, önmagában egy igencsak ismeretlen szeglete az izraeli vagy éppen a zsidó történelemnek. Akik azonban tudnak róla valamit, azok nagyjából csak annyit, hogy ők fasiszták voltak és Hitlerrel kerestek szövetséget. Nos, a mai videóban erre a kérdésre is meg fogjátok találni a választ. Avraham Stern 1907-ben született az Orosz Birodalomban, a mai észak-kelet Lengyelország területén. Mikor az első világháborúban közeledtek a németek, családjával oroszajkú területre költöztek, járt Szibériában, Szentpéterváron, majd onnan fogta és hazasétált szülőfalujába. 18 évesen, 1925-ben úgy döntött, hogy egymaga a Szentföldre veszi az irányt, s az akkor már brit mandátum Palesztinába emigrált. Egyetemen tanult, s ebben a légkörben szervezett meg egy bibliai próféta nőről elnevezett zsidó diák szervezetet, a Huldát, célul kitűzve egy kizárólag a héber nemzet alkotta új állam feltámasztását. Tehát Stern első mozgalma is cionista volt, s mint a cionisták, ők is a néhai Júdea és Izrael területén akartak létrehozni egy zsidó országot. Stern csatlakozott a Haganahhoz is, mely palesztin mandátumban a 20-as évek legfőbb cionista milíciája volt, mikor 1929. augusztusában véres zavargás tört ki a területen, főszereplőnk Jeruzsálem óvárosában egy zsinagóga tetején látott el őrszolgálatot. Ugyanis a zavargások kőkemény fegyveres összecsapásokba torkoltak, az arabok és a zsidók egymás torkának estek, a brit mandátumi rendőrök és katonák pedig megzavarodva véletlenszerűen lőttek mindkét félre. 100-150 közötti áldozatot számlálnak mind a zsidók, mind az arabok oldaláról. A zsidóság körében feszültség volt. Nekik a britek 1917 óta, mikoron már bizonyos volt, hogy az Oszmán Birodalom elveszti ezt a területet, azóta ígérték, hogy zsidó államuk álma valóra válhat, és persze még 1929-ben sem volt ebből semmi. Az arabok szintúgy feszültek voltak, a zsidóknak ígért állam ugyanis félelmet keltett bennük, továbbá a mandátumba érkező zsidó telepesek fokozatosan növekvő létszáma is féltették a megélhetésüket, és attól is tartottak, hogy a brit uralmat majd zsidó válthatja fel. És persze a briteket is aggasztotta a régió sorsa, több katona már ekkor az új Írország néven emlegette Palesztinát, mely hát nem sok jóval kecsegtetett az angoloknak. 1931-ben Stern parancsnokas jó barátja, Avraham Tehomi többekkel együtt kiszakadt a Haganahból, és létrehozott egy újabb cionista milíciát, az Irgunt. A kiszakadás okai közé tartozott, hogy Tehomiék nem tartották megfelelően felkészültek a Haganahot egy újabb, az 1929-es zavargások kezelésére, puha kezűnek és a helyi munkásmozgalmaknak, szakszervezeteknek a túlzott befolyása alá tartozónak tartotta. Fontos az is, hogy az Irgun revizionista cionista volt, és a teljes brit mandátum területére ki akarta terjeszteni a cionizmust, melynek még a mai Jordánia, az akkori Transzjordánia is része volt. 1932-ben a revizionisták úgy fogalmaztak: ha Hitler feladná az antiszemitizmusát, a követőivé válnánk. Ezek voltak a legfőbb ellentétek az akkor szintúgy népszerű munkás cionizmussal szemben. Stern is csatlakozott az Irgunhoz, 1932-ben elvégezte annak tiszti tanfolyamát, ezen időkben rengeteg verset írt, az orosz és a lengyel költészet rajongója volt, főként az orosz futurizmus atya Vladimir Majakovszky volt rá nagy hatással. Költészetének témái miatt népszerű volt a cionisták között az Ismeretlen katonák című verse, az Irgun, majd később a Lehi himnusza is volt. Közben egyetemi tanulmányait folytatta, az egyik legkiválóbb tanuló volt, ösztöndíjjal jutalmazták, hogy Firenzében végezhesse el jogi tanulmányait, Benito Mussolini Olaszországában. És itt jön a lényeges fordulópont Avraham Stern életében. Firenzében ugyanis belépett a fasiszta ifjúsági csoportba, s ideológiája egyre sajátosabb lett, keverte a revizionista cionizmust, az olasz fasizmust és a szocializmust. Több kijelentése alapján mondhatjuk, hogy még részben a bolsevizmust is.
Ezt az ideológiai vegyes válogatást egy erős zsidó vallásosságba, bár inkább mondhatjuk úgy, hogy miszticizmusba csomagolta. A klasszikus revizionista cionizmustól folyamatosan távolodott el, mondván annak az ideje lejárt, mikor liberális politikusok álltak az élére, továbbá, mikor ideológiai atyai kijelentették, hogy a cionizmust tilos keverni a szocializmussal. A 30-as években Stern meg annyiszor járt Kelet-Európa országaiban, hogy azokból a zsidó kivándorlását segítse a mandátumba. A lengyel kormánnyal például tárgyalt is arról, és igen sikeresnek bizonyultak erőfeszítései, hogy 40 000 fiatal zsidót képezzenek ki, akik erőszakkal átveszik a britektől a gyarmati terület vezetését. 1937-ben Volíniában megkezdődött a kiképzés, de 40 000 helyett csak 5 000 fegyverest tudtak felszerelni. A kiképzés befejezte előtt azonban közbeszólt 1939. A második világháború kitörése, Németország támadása Lengyelország felé. Ekkor az egész terv a kukában landolt. A háború estéjén Stern Palesztinában tartózkodott, a britek őt is, és a teljes Irgun főparancsnokságot is letartóztatják, majd fogolytáborba szállították. Ekkor egy újabb sorsfordító ponthoz érkezett Stern. A korábban említett cionista milícia, a Haganah megegyezett a britekkel, az Irgun hívek egyébként korábban is brit barátnak nevezték őket, hogy ameddig a világháború tart, fegyverszünetet kötnek velük, semmilyen angol ellenes tevékenységet nem fognak folytatni. A Haganah pártfoglalása azért is volt fontos, mert az Irgun színre lépése után is ők maradtak a legerősebb cionista szervezet, kettejük kapcsolatát egyébként rövid ideig tartó szövetségek és véres leszámolások is jellemezték, ekkor azonban az Irgun meghajolt a Haganah politikája előtt, s ők is fegyverszünetet hirdettek. És ekkor Avraham Stern és meg annyian mások, kik nem Hitlerben, hanem Nagy-Britanniában látták a fő ellenséget, s csak a gyarmatosítók ellen vívott folyamatos harcban látták Izrael függetlenségének lehetőségét, kiváltak az Irgunból, és 1940-ben létrehozták a Lehit, a Lochamei Hérut Yisraelt, avagy a harcosok Izrael szabadságáért. A milícia eszmeisége Stern gondolatvilágából épült fel, idéznék párat a 18 pontjából. Izrael földje a Bibliában meghatározottakig tart, a Nílustól az Eufráteszig. Csak Izraelnek van joga ehhez a földhöz, egyességkötés mindenkivel, kik segítenek a szervezetnek, állandó háború a gyarmatosítók ellen, zsidó, erkölcs és profécia szerinti társadalom megteremtése, a palesztinokat legjobb esetben lakosságcsere útján kitelepíteni, totalitáriánus állam felépítése, elsőrendű kulturális és katonai hatalommá válni a Közel-Keleten, a héber nyelv feltámasztása, a munkanélküliség megszüntetése, szakszervezetek megteremtése, a mezőgazdaság erőteljes fejlesztése, ingyenes oktatás, közös harc minden imperialista ellenes erővel, idegen kezekben lévő vállalatok államosítása, tervgazdálkodás és minden héber nép visszatelepítése a megálmodott országba. Államfők közül Stern példaképként tekintett a lengyel Pilsudski marsalra és az olasz Ducéra, a Benito Mussolinire, de voltak olyan írásai is, melyekben a bolsevik Leninre vagy épp az anarchista Bakuninra hivatkozott. Talán még a Mein Kampfot is olvashatta Stern, ugyanis a zsidókra volt, hogy mesterfajként, az arabokra pedig szolgafajként hivatkozott, és nem riadt vissza a végső megoldás gondolatától sem, avagy az összes arab kiírtásától Nagy-Izrael területén. Népszerűsége ugyebár az erőteljesen brit ellenes zsidók között nőtt, mint az 1939-es fehér papír is tetézett, e brit intézkedés korlátozta a zsidók bevándorlását a mandátum földjére. Később ez egy fontos ütőkártya volt az angol ellenesek kezében, ugyanis az Európából akár kivándorolni, de akár elmenekülni szándékozók elé ez egy súlyos akadályt emelt. 1943-ban némi késéssel, de az előbb említett ügyre hivatkozva, az Irgun is visszatért a brit ellenes politikához, de addig egyébként a Stern csoport ellen foglaltak élesen állást.
A Lehi a körülmények ellenére elszigetelődött, és idővel Stern szakította szigorú dogmákkal. Így történhetett meg, hogy soraik között voltak olyanok, mint Yitzhak Shamir, akik mindennemű tárgyalást elleneztek az arabokkal, s voltak olyanok, mint Nathan Yelin Moore, aki a későbbiekben például békemozgalom vezetője volt, a palesztinokkal való tárgyalások egyik sürgelmezője. A Lehi föld alatti sorba kényszerült újságok, rádióadások, brit bankrablások, külpolitikai tárgyalások brit ellenes erőkkel és katonai jellegű hadműveletek megszervezése is szerepelt a terveik között. Nos, pénz hiány ezeknek egyike sem remekelt a gyakorlatban. A külpolitikáról azonban beszéljünk kicsit bővebben. 1940 nyarán Haifát és Tel Avivot az olasz légierő bombázta, a veszteségek, melyek pusztán briteknek okoztak károkat, Sternéket igencsak fellelkesítette, és az alapítás után nem sokkal már tárgyalásokat is folytattak az olaszokkal. Ekkor ugyebár Hitler és Mussolini már szövetséget kötöttek, így Stern bátorkodott azt kérni az olasz diplomatától, hogy a Duce győzze meg a Führert is az ügyben, hogy a zsidókat segítse kiköltöztetni a születendő harmadik birodalomból a Szentföldre. Továbbá katonai támogatást kértek az olaszoktól, s mindezekért cserébe Jeruzsálem keresztény szent helyeit a Vatikánnak, Haifa kikötő városát pedig az olaszoknak adják, a földközi tengeren pedig elismerik az olasz dominanciát, saját államukat pedig fasiszta mintára fogják felépíteni. És hogy mit léptek erre az olaszok? Semmit. Ugyanis a diplomata, akivel tárgyaltak, az Irgun ügynöke volt, aki egy brit akció keretében akart minden áron aláírást juttatni erre a dokumentumra, ami azonban nem sikerült. Miután rájöttek a csapdára, az akció felelősének számító Irgun tagot a Lehi kivégezte, egyéb iránt Stern milíciájában gyakori volt az árulók vagy az annak vélt tagoknak a megkínzása és megölése. Csapda ide vagy oda, a Lehi továbbra is kapcsolatokat keresett. Egyes források további olasz, de a Vichy Franciaországgal, továbbá Subhas Chandra Bose indiai függetlenségi mozgalmával való kapcsolatfelvételről is szólnak. És eljutunk oda, ahová az egyszerű ember nem is gondolná. A hitleri Németországgal való konzultációkig. Az első 1940. decemberében, a második egy évre rátörtént meg. Idézek egy Stern csoporttagot. Ha a britek nem állnak a cionizmus mellé, így fognak a zsidók szólni magukhoz. Pusztuljunk el a filiszteusokkal együtt, és kiáltsunk fel Jeruzsálemben, hogy Heil Hitler! Több Irgun tag is tiltakozott, egyesek inkább Héber bombázókat akartak Berlin fölé, mint sem kontaktot Hitlerrel, Stern azonban megállíthatatlan volt. Werner Otto von Hentig német diplomatával találkoztak Beirutban, az ajánlat nagyjából a kamu-olasz szerződés másolata volt, csak éppen Németországgal helyettesítve. Itt azonban Stern már odáig elment, hogy ígéretet tett Hitlernek a háborúban való szövetségre is. A diplomata meghallgatta, és továbbította is az ajánlatot, ő maga egyébként szimpatizált ezen üggyel, ugyanis ahogy fogalmazott, előnyösebb lenne egy felelős kormánnyal s egy önálló állammal tárgyalni, egy megfoghatatlan és éppen ezért veszélyes világhatalom helyett. Persze von Hentig utólag azt is leírta, hogy tisztában volt azzal, hogy Berlin sosem fogja elfogadni a Lehi feltételeit, részben az alapvető elveik, részben a jó arab kapcsolatok miatt, de mint mondtam, továbbította az ajánlatot. Válasz sosem érkezett rá, valószínűleg a felsőbb körökbe sosem jutott el. 1940-ben, ekkor ugyanis Rommel megállíthatatlanul robogott Észak-Afrikában, a második kapcsolatfelvételkor Stern már a madagaszkári tervbe is belement volna, a német egyik terve volt a szigetre telepíteni az európai zsidókat. Az egyeztetése siető Lehi tagot azonban a britek lekapcsolták. Ezután Stern nem külpolitikai kapcsolatokat, hanem megfelelő rejtekhelyet keresett. Körözési plakátok a fejével az egész mandátum területén ott voltak. Házról házra menekült összecsukható ággyal a bőröngyében, de 1942. február 12-én utolérte a végzete. Az épp bújdosó lakásába a brit rendőrök érkeztek, és máig tisztázatlan körülmények között lelőtték őt. Hivatalos jelentés szerint Stern a cipőfűzőjét kötötte, majd egy hirtelen mozdulatot tett, amire a rendőrök tüzet nyitottak. Geoffrey G. Morton rendőrfelügyelő, ki a halálos lövést adta, még 3 évig szolgált Palesztinában, ez idő alatt 3-szor próbálta őt meggyilkolni a Lehi. A mozgalom ugyanis Stern halála után is tovább élt.
és vadabb, erőszakosabb, nyitottabb lett a terrorakciókra, vérengzésekre, mint valaha. Köszönöm szépen mindenkinek a megtekintést, valamint a Patreonos támogatásokat is. Ha szeretnéd a csatornát te is támogatni, a leírásban megtalálod a Patreonom linkjét. Ha tetszett a videó, lájkold, ha pedig szeretnél még hasonlóakat látni, akkor iratkozz fel. Köszönöm a megtekintést, én Mucskó voltam.